Ez itt a hét témája a szerda estében, köszöntöm a nézőket. A hétvégén 108. alkalommal tartott bánt a Sopron és Vidéke Ipartestület. Ennek kapcsán, illetve a 2020-as évre kicsit előre tekintve, ezekről a témákról fogunk majd beszélgetni Károly Gyulával, elnök úrral. Köszöntöm itt a stúdióban. Köszönöm a meghívást. Kezdjük akkor a bállal. Kicsit tekintsünk vissza 108 évvel ezelőttre. Hogy indult ez az iparos bál? Milyen céllal és hogy fönnmaradt ilyen sokáig? Hát köszönhetjük Lakatos Pista bácsinak, elődömnek, hogy kinyomozta, két könyvbe is írt róla, hogy szinte hiteles, hogy 108. iparos bálunk volt. Ugye a 893-as időszak után Legény Egyetemben, mikor ipartestület lett, a háborúk kivételével próbáltak mindig megtartani bálokat, de hát sajnos ugye voltak időszakok a háborúk miatt, amikor nem sikerült. Tehát a hitelesnek mondható ez a 108. iparos bál, és azt gondolom, hogy a Pannónival most már jó pár éve ott tartjuk. Talán egyik legelegánsabb helyszínt tudunk, és nagyon jó a kapcsolatunk a főorvos urékkal, és mellette minden rendezvényünket még oda viszünk, küldőgyűléstől kezdve olyan fogadásokat. Szeretném megemlíteni a télapó Mikulás ünnepséget, amit tavaly december 5-én tartottunk a gyerekeknek, közel 100 gyerekkel, nagyszülőkkel, szülőkkel együtt, jól sikerült kis műsor volt, és még eseményként akkor, hadd említsem meg, hogy nem Pannóniában volt, hanem székházunkban, közel 40-en a nyugdíjas iparos karácsony tartottuk. Tehát ezek a múltbeli közeli események voltak, és ugye most a hétvégén pedig az iparos bállal. És mi ad egyébként lehetőséget ez a bál? Ugye arra nyilván van lehetőség, hogy találkozzanak az emberek, de azért gondolom ez a hétköznapokban is megtörténik. Igen, tehát ez általában mindig jellemző volt az utóbbi években, egy nagyon családi hangulatú, családos hangulatú volt, annál is inkább a családos szót, mert vannak családok, 12-14 fővel is megjelennek. Az idei esztendő sajnos a betegségek miatt 3-4 asztaltársaság nem tudott eljönni, és ugye ahol a főszervezőből megbetegszik valaki, akkor ő már az asztaltársaságát már ugye kevésbé tudja elvinni, vagy elküldeni, nem szívesen mennek, mivel eddig ő intézte. Tehát ilyen volt, ez körülbelül jelentett, ahogy mondtam, 3 vagy 4 asztaltársaságot. Egy kicsit talán befolyásolja, hogy sok bál van ilyenkor, és kötelezettségek vannak, akiknek odaillik elmenni, de ettől függetlenül a Bencsú zenekar és Szeredi Krisztina operaénekesnő csodálatos műsort adott, és nagyon jó zenét adtak. És meg szeretném említeni a Szenyér örömtáncos hölgyeket, 12-en nyitótáncként, nagyon kedves kis beindító tánccal nyitották meg a bálunkat, amit köszönök nekik, és nagyon kellemes ide színfoltja volt, ami el is tért egy kicsit a hagyományos keringős nyitásoktól, de azt gondolom összességében nagyon, nagyon jól sikerült, és nagyon jó bálunk volt. Hogy mit ilyen dolgok történhetnek még? Természetesen köszönet a sok tombolatágyra, amit felajánlottak, és nagyon-nagyon nagy köszönet azért, amit sok-sok éve már végzünk, hogy az iparos alapítványunk számára ilyenkor, mikor az ipartestületi tagjaink, rendezők kiviszik a tagoknak a meghívókat, akkor lehetőség nyílik arra, hogy a felajánlásokat tesznek az alapítványunk számára. Hát nagyon nagy örömmel mondhatom, hogy 500 000 forint összegyűlt össze, amit ugye csak az alapítvány számára használunk föl, tehát oda van befizetve, báli költségekhez semmiféle úton nem juthatunk hozzá, tehát nincsen báli költség ebből, és ebből tudjuk finanszírozni évközben a segélyeket, egyéb olyan rendezvényeket, amit az alapítvány törvény megenged. És köszönet ezért a sok felajánlásért is. Tehát jó évet zárt az ipartestület 2019-ben, mik az idei terve 2020-ra? Igen, azt gondolom, hogy a báli szezont a régiek azért találták ki, hogy jól induljon az év talán, jó hangulatban, és ez tényleg így van. A terveink között szerepel az, amit már volt alkalma, amit mivel meghívtak beszélni az ősz folyamán arról, hogy komolyan tervezik a minőséggarancia V1-nek a visszahozását, visszaállítását, amit 6-7 évvel ezelőtt egy kicsit úgy ellaposodott, mivel fölhigult elég sok vállalkozó jelentít meg a környéken, és inkább munka, mert nem munkahiány van, hanem munkaerő, tehát alkalmazottakat borzasztó nehéz találnunk, tehát ezzel küzdenek, és az ausztriai munkavállalásokkal miatt ugye kevesebb a vállalkozás itthon, a munkaerő, a szakemberünk, emiatt egy kicsit ellaposodott, de úgy érezzük, hogy igény van rá. Nagyon sokan jelezték, mikor elkezdtük hirdetni, hogy újra visszaállítjuk, nagyon sokan jelezték, hogy ők is szeretnék újra igényelni,
Igenis, úgy érzem, szükség van arra, hogy a becsületesen, tisztességesen dolgozó embereket meg kell különböztetni azoktól a szélámosoktól, akik sokszor előfordulnak a környékünkön. Meg kell különböztetni, tehát ilyen kontárellenes harcot, ilyet nem tudunk végezni, tehát a hivatal se tudja megtenni, akinek kötelessége lenne. Tehát nekünk, mint ipartestületnek az a feladatunk, kötelességünk, hogy ki kell emelni a tisztességesen dolgozókat, és azoknak kell védelmet adnunk, hírbe hozni őket, hogy ez az ember, ha kell, akkor lehet, hogy hónapokat várnak majd rá. De van nyoma, lehet ellenőrizni, tudjuk, hogy ki ez, nem pedig két vagy három munka után több millió forint fölvételével eltűnik a palettáról, egyszer nem lehet megtalálni. Tehát többek között ez szerepel. A törvények kedvezőbbé kezdenek válni azért, azt nyugodtan mondhatjuk, az adózás az egyéb kötelezettségek miatt, ami a vállalkozásokat érinti, de mégis ennek érdekében, hogy minél egységesebben tudjuk kezelni, és a jó ötleteket át tudjuk adni, próbálunk egy nagyon kedvező, úgy gondolom számunkra is a vállalkozások, egy könyvelői klubot létrehozni, ahol a könyvelők egymásnak át tudják adni a tapasztalataikat, vagy azokat a problémákat, amikkel találkoztak, hogy ezzel is akkor tudjuk esetleg védeni a vállalkozásokat, hogy ne forduljanak elő. Mellette még több dologban próbálkozunk előadásokat tartani, odafigyelni a tagokra. Többek között a tűzvédelmi vizsgára kötelezetteknél, ami szintén régebben megtörtént, a listán vezetjük, hogy kinek áll a határideje, a vizsgaidőszakra, mikor lesz újra kötelezett, azokat előre időbe kértesítve jelezzük nekik, és megjelezzük azt is, hogy mikor szervezünk erre tanfolyamot, hogy nehogy emiatt legyen gondja, problémája. Többek között ilyen terveink vannak, meg kisebb aprók még vannak, tehát előadássorozatokat próbálunk. Hát unatkozni akkor nem fognak 2020-ban sem. Érdemes talán Mizsér Gyula nevét megemlíteni, aki ugye tavaly kitüntetést kapott, ehhez még egyszer gratulálunk. És ha egy picit a jövőbe tekintünk, ugye ő most nyugállományba vonult, hogy fog ez által változni akár a munkafolyamatok, akár az elérhetősége? Igen, köszönöm, hogy szóba hozta, szerettem volna még megemlíteni magam is. Tehát ugye köztudott a tagság körében főleg, de hát elég a Mizsér Gyulát is nagyon jól ismerték, de a Zsuzsanna, az irodavezetőnk is, tehát két hónappal később nyugdíjba ment, a Gyula pedig július 1-ével, ami azt jelenti, hogy ügyvezető nélkül, 23 év után ügyvezető nélkül maradtunk. Időbe próbáltunk viszonylag keresni utánpótlást, vagy olyan embert, aki tudna nekünk segíteni, és legalkalmasabb legyen. Hát próbálkozásokra, hál' Isten, sikerült Németh Ilona személyében. Azt gondolom, hogy közel most már 4-5 hónap, szeptember 1-én lépett be, lassan-lassan ellátja azokat a feladatokat, amikre igaziból szüksége van a vezetőségnek, tehát a testületünknek, a tagságnak nagyon-nagyon jól tudja kezelni a dolgokat. Egyetlen egy gondunk van az egészben, hogy rövidített munkaidőbe tudja, tehát délelőtt 8-12-ig tudott lenni, de azt gondolom, hogy telefonon, e-mailen elérhetők vagyunk, az irodánk elérhető, bármikor, tehát délelőtti órákban, nem tud valaki személyesen megjelenni, tudja a problémáját vagy a dolgát fölvetni, ebben az esetben ugye intézkedünk. A Mizsér Gyulával kapcsolatban még azt mondjam el, szintén köszönet mindkettőjüknek a sok-sok éves munkát. Úgy gondoltuk, hogy ő megérdemli, nem volt iparos, de igaziból iparos emberként az iparosoknak a gondjait, problémáját ismerve, azon segítve képviselte azokat a megoldásban, közreműködött, tehát megérdemelte azt, hogy a Flandorfer díjat kapjon, amit igazi vállalkozások kapnak, de 23 év alatt azt gondolom, hogy ő egy vállalkozóvá vált, és nagyon örülök, hogy a város vezetés odaítélte neki ezt a díjat. Úgyhogy szívből gratulálunk, és nyugalmas, nyugdíjas éveket kívánunk mindkettő kollégánknak, volt kollégánknak. És akkor hamar a város is szóba került, röviden mit lehet elmondani, milyen az együttműködés egyébként a várossal és egyéb szervezetekkel? Hát még kampányában a májusi közgyűlésünkön a polgármester úr, akkor mi jelöltként jelen volt, és röviden szólt a küldötteinkhez, és melengető volt a fülemnek azt hallani, amikor arról beszélt, hogy ő Sopront nem tudja ipartestület nélkül elképzelni. Mert ilyen alkalmak, hogy a fölvetődnek problémák, gondok, tehát sajnos fogyunk egy kicsit,
öregszik a társaság, fiatalokat nehéz megszólítani, tehát elég kell keményen mindenféle dologgal próbálkozni, hogy összejönnek, hogy szakosztályokat próbálunk újra létrehozni. Na és akkor attól kezdve, ugye a megválasztását követően is ugyanúgy ezt megerősítette, és minden alkalommal ezt tapasztaljuk, hogy tehát ebben a szellemben működik, tehát számít a ipartestületre, olyannyira számítanak rá, hogy a gazdasági bizottságban ismét felkérték Molnár és a elnök urat, hogy vegyen részt, tehát rendes tagként, amit már pár ciklusban ugye megtett. A munkájára nagy szükség van, hasznos tanácsokkal látja a bizottságot is. Azt gondolom, hogy ez is érzékelteti azt, hogy élő kapcsolatunk van a városvezetéssel, és köszönjük ezt is, megpróbálunk ennek megfelelni. Tehát jónak mondható, sőt nagyon jónak az együttműködés. Hát akkor bízunk benne, hogy a kis megtorpanás után akkor újra virágzó lesz ez az egész kapcsolat. Akkor én ehhez sok sikert és sok munkát kívánok, mert lesz vele bőven, és köszönjük szépen, hogy itt volt a stúdióban. Hát én is köszönöm. Ugye 130 éves szervezetről beszélünk. Háborúkat átélte mindent. Én azt gondolom, hogy egy ilyen szervezet, egy gazdasági kamara mellett elfér egy gazdasági érdekképviselet, és azért kérem a fiatalokat, ha úgy gondolják, akkor jelképes tagdíjért olyan segítséget tudunk biztosítani, azt gondolom, egy olyan családhoz tartozik, ahol biztosan, hogy jól fogja magát érezni későbbiekben. És köszönöm én is a beszélgetést. Köszönjük Isten áld a tisztes ipart. Így van, ezzel akartam én is befejezni, de akkor megelőzött. Ez volt tehát a hét témája a szerda estében. Köszönöm a figyelmet. Köszönjük figyelmüket! Önök a Sopron TV heti magazinját a szerda estét látták. Jövő héten ismét várjuk Önöket. Műsorainkat megtalálják a sopronmedia.hu oldalon, és Facebookon is követhetnek bennünket. Ne feledjék, a szerda este akkor Sopron TV. Viszontlátásra! A Hölgyválasz együttműködő partnere a Bónis Reiter Borászat.